Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és ez itt a V4 veterán találkozó. Sziasztok! Ő egy DKV F102-es típusú autó, igazából Auto Union a márkája. 1964-es évjárat, ezt a modellt 1964-től 66-ig gyártották, körülbelül olyan 53 000 darab készült belőle. Ez volt az utolsó szériás kétütemű jármű, az Auto Union típusból, vagy márkából, elnézést kérek. Ez egy 1002-es motorral rendelkező kétütemű. Én tudomásom szerint Európában ő a legnagyobb kétütemű motor, 60 lóerőt tud. Ami az érdekessége a járműnek, hogy 135 km/h az utazó sebessége, ami a kis kezelési útmutatóban benne van. Durván olyan 8 litert fogyaszt a jármű, szabadon futós minden egyes fokozatban, mint mondjuk egy Wartburg, ugyanúgy kapcsolható a szabadon futó rajta, tárcsafékes elől, bent van a váltón a tárcsafék, egy hatalmas nagy tárcsafék van benne, a műszaki vizsgán mindig csodálkoznak, hogy irdatlan jó fék van rajta, igaz, egykörös fékrendszerrel rendelkezik az autó. Én nagyon szeretem, olyan, mint a szervokormány lenne benne ebben a járműben, nagyon jó vezetni, nagyon dinamikus. Hát most bocsánat, én nem akarom itt bántani a másik márkákat, de mondjuk egy Ladát az simán megeszi, szóval gyorsulásban. A volt tulajdonos azt mondta, hogy hát a Mercedes, az állólámpás az egy vacak autó, mert az nem tud olyan gyorsan menni, mint ő. A volt tulajdonosa mindig versenyzett vele az utcán, úgyhogy ő is nagyon szerette. Szoktam találkozni a volt tulajdonosával. Annyit mondott a bácsika, hogy ha lehet, ne hozzam ide ezt az autót, mert a mai napig szerelmes bele, és fáj a szíve, hogy eladta. Úgyhogy igazából így a szerelem a volt tulajdonos felé is megvan. Én nem adnám el semmi pénzért ezt a járművet. A különleges formája miatt én nagyon szerelmes vagyok bele, plusz a menet tulajdonságában is szerelmes vagyok, az összerakott technika, ami mögötte van, az is szerintem egy szenzációs dolog. Külön olajzású, azt elfelejtettem mondani, tiszta benzint kell beletankolni, és van egy külön olajtartály benne, ami ahogy nyomod a gázpedált, úgy nyit egy csapocskát, és úgy keveri magának ki az üzemanyagot, a kellő mennyiségű olajat pumpálja bele az üzemanyagba, és hát így kapja a keveréket. A mai napig ezt így használom, szerintem nagyon jól működik ez a technika. Mint érdekesség, hogy az olaj, a kétütemű olaj, az fűtve van, mármint a hűtővíz fűti az olajat, hogy még lágyabb legyen, jól keveredjen az üzemanyaggal. Úgyhogy a fűtés az csodálatos benne, igaz, télen nem használom, de a Wartburgosok, ha most már mondhatom azt, hogy mindig keverik, mert hogy ez biztos előbb, vagy a Wartburg volt előbb, mint ő, nem, ez pont fordítva van, hogy ő előbb létezett, igaz, keleten gyártották még az elődjét, úgymond a F3.1.6-tal, az 1000-es DKV-t, azt keleten gyártották, a háború miatt átkerült nyugatra
a gyártósor, és ezt már nyugaton gyártották, a régi technika maradt kint, és abból lett a Warburg, abból lett a Trabant, az MZ motorkerékpár, igazából a DKV gyártmányból ezek maradtak keleten, úgymond a technika. Nem fejlesztették a Warburgot úgy, mint a DKV-t, szóval a Warburgból nem létezett ez a különolajzás, tárcsafék nem volt a váltón. Igaz, a későbbiekben, a 80-as években tudomásom szerint a Warburgon már volt tárcsafék, de kint a futóművön volt, a lengőkaron volt a fék. Jaj, még van. Még azt el tudom mondani, hogy ő volt a kenyértörő, úgymond az Auto Unionnál, mivel hogy ez volt az utolsó két ütemű, és mivel hogy ez DKV F102-es típusszámmal rendelkezik, az Audi 60-nak a karosszériája az F103-as karosszéria. Szinte majdnem ugyanez a karosszéria az Audi 60-nak, csak kockalámpát kapott, már téglalaplámpát, egy 4 ütemű motort kapott. Annyi, hogy a hűtő az keresztbe van benne az Audiban. Akinek volt ilyen F102-es autója, és volt Audi 60-asa, azt mondta, hogy ez jobb volt, mert dinamikusabb volt. Szóval az csak egy 55 lóerős motor volt, amit igazából a Mercedes fejlesztett ki, mert az ő tulajdonában volt az 50-es évektől már az Auto Union gyár, úgymond, bocsánat. Úgyhogy ebben igazából szinte majdnem elég sok minden eredeti, még a trafó is 4 karikás. Sajnos látjátok, a biztosítéktábla fedél az ragasztva van, mert még nem sikerült beszereznem olyat, ami hibátlan. Magyarországon én tudomásom szerint ő működik egyedül, úgymond, hogy ő rajta van műszaki, és ő van az utakon, úgymond. A 70-es évek elején vettem én ezt, valamikor a Röppentyű utcában. Itt hagyták Olaszországre, olaszoké volt ez, csak elromlott a féke, és itt hagyták. És én ott a Röppentyű utcában nem, hogy megszerettem, hanem hát erre volt elegendő pénzem, és meg tudtam venni. És hát akkor hazahúztuk, aztán megcsináltam a féket, és azzal jártam, 84-ig jártam én ezzel, itt Budapesten. Hát nem itt Budapesten, ott Budapesten. És hát mikor 84-ben abba letettem, mert elromlott az egyik ami megfogja az első futóművet, már nem tudom, nem látom kimondani. Tessék? A hoztartó elromlott. Hoztartó elromlott, és akkor ezt leállítottam, és ott állt az udvaron, vagy nem tudom én, 10-valahány évig. És amikor nyugdíjba jöttem 93-ban, azt hiszem, vagy 94-ben, nem emlékszem már pontosan, és utána hát kezdtem unatkozni, és akkor a 2000-es évek elején aztán eszembe jutott, hogy hát akkor meg beviszem az műhelybe, és akkor szétszettem miszlikre, és akkor az egész, tehát minden miszlikre szedtem komolyan,
és akkor fölborítottam, és a lábakra tettem, és akkor kicseréltem a küszöböket, meg az alját megcsináltam, utána visszafordítottam, akkor hát tulajdonképpen a sárvédők, meg az első, mit tudom, minek nevezik azt. Doblemezek. Tessék? Doblemezeket. A doblemezek azok újak, hátul is, és végül is felújítottam, és fekete volt annak idején, de az nem tetszett, akkor elmentem, és azt mondták, hogy a 64-esnek ez volt a színe, aztán megkértem őket, hogy ezt a színt keverjék ki, úgyhogy ez 63-as kocsi, de a 64-es színben van, úgyhogy hát ezzel most csak az a baj, hogy én nekem ez borzasztó nehéz, mert ez már nem szervo. Ki Sanyi papa? Tessék? Ki fényezte le? Hát én fényeztem le. Ott is. Végül is. Profi műhelyed van, Sanyi papa? Tessék? Profi műhelyed van? Hát, Nem, profi. olyan garázs, ami egyszer kiéget is. Hát nem lehet profi műhelynek nevezni, de van hát hegesztő apparátum, villanyhegesztő is, meg CO-hegesztő is, meg gép, tehát különféle gépek vannak, csak hát marógép, meg fúrógép. Fúrógép az van, de eszterga az nincs, de egyébként úgy el van a műhelyen. Annak idején a 70-es, 80-as években nagy számnak számított az, hogy olasz autó, vagy nem ritt ki a tömegből, vagy milyen volt a KGST modellekhez képest? Hát én nem tudom, annyira nem érdekeltek a modellek, de hát csak az, hogy ez az autó nem engem, hát a 70, nem tudom én, hát most nem tudom megmutatni már, mert 2000 valamitől van már csak a forgalmi, az a régi az nincs meg, de hát ez ott sehol nem hagyott, se az országba, se az országon kívül sehol nem hagyott útba. Ez annyira megbízható kocsi volt. Az autóba életemben először belebotlottam 1968 elején egy sérült autót, ami Németországból Magyarország felé jött, szerettem volna megvenni. Az akkori korban ez nehéz volt, de hátszéllel és minden segítséggel is az utolsó pillanatban elúszott. És én elfelejtettem azt, hogy karman. Éltem a magam autós életét 73-tól, versenyautóztam, Trabanttal versenyeztem, a Külkerescében szereltem versenyautókat, és amikor az abban maradt, akkor egy nagyon nagy üzemanyagszállító cég magyarországi vezetője lettem, és egy német partneremnek volt egy ilyenje, akitől meg akart szabadulni. Én meséltem a történetét, hogy maradtam le róla, és mondta, hogy erről nem fogsz. Aztán később kiderült, hogy mégis, de ő nem hagyta nyugodni a dolog, hogy nem az ő hibájából hiúsult meg a történet, és keresett nekem egyet, és talált Bischofsgrünbe, ez volt az az autó. Elmentünk megnézni a nejemmel, nejemnek nagyon tetszett, én ismertem az autót, körbenéztük,
megvettem, hazahoztuk. Ez 2005-ben volt, és még abban az évben rögtön februárban szétszedtem, és április elején beneveztünk vele a Coppa Pannoniára. Az autót addigra teljesen összeraktam, megcsináltuk, mozgásképes volt, és azóta használom. Mindenki azt mondja, hogy ez egy szép autó. Ez nem csak szép ez az autó, hanem ez Volkswagen. Ez mindent tud, amit tudnia kell egy bogárnak. Kicsit kényelmetlenebb, mert hátra nem lehet beülni, vezetni csodálatos. Egy nagyon picit változtattak a váltón. Én egy nagyon picit megfésültem azt a motort, most olyan 160 körüli végsebességgel tudok vele közlekedni, a fogyasztása rendben van, és minden eleme az, ami a gyárból kijött, a kormányműtől a sebességváltóig, a kárpitokig, az ülésekig, minden maradt. Nagyon minimális esztétikai javításokra volt szükség, természetesen a lakatos munka és a fényezésen kívül, az a műszerfalnak a bőrrel való borítása, mert ilyen műszerfalt, ami ebbe a 73-as évjáratban, ez egy váltó évjárat volt, már nagyon nehezen beszerezhető, és azok is hasonló állapotúak. Ezen kívül az autót tényleg csak használjuk, ősztől tavaszig áll egy garázsba, és tavasztól őszig felváltva egy másik veterán autómmal használjuk hosszú utakat. Az idén végigcsináltuk a Cerhat klasszikot, a Pázmándi veteránt, megcsináljuk a Szeszvámét és a Bakony veteránt, ahova minden évben elmegyünk. És én azt mondom, hogy attól, hogy egy autó egyszerű, mint a faék, még nagyon-nagyon lehet szeretni, és nagyon-nagyon meghálálja azt, hogy szeretjük. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!